Nagyon nehéz szólnom nékem, hisz a szívem a torkomban dobog. De szívemben, lelkemmel nagyon-nagyon boldog vagyok. Eljött hát a nap, de megkérdezni félek, vajon mit válaszolsz, ha én megkérdeznek téged. Hozzám jössz a feleségül, leszel-e a párunk? Most, hogy így igent mondtál, szüleidhez fordulok. Mivel igennel válaszoltál, nincs más dolgom nékem, mint hogy a te drága szüleidet kérjem. Hogy a te drága vecses kezed most adják el ők nékem. Kérem a szülőket, válaszukat fontolják meg szépen, hiszen az öndöntésüktől függ, kedves lányok, és az én létem. Igen. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen. Boldog vagyok! Nagyon szépen. Istenem. Szépség. Most megköszönöm a Hogy legyen az első, akik gratulálok nektek. Utána mi adjátok és boldog új élet mindenkinek. Köszönöm. Köszönöm. Rózsikám, vissza vagyok rád. Remélem, te is